Sziasztok! Biztosan nektek is feltűnt már, hogy néha úgy írják whisky, néha meg úgy, hogy whisky. Na de mi a különbség? És egyáltalán van különbség? Hát higgyétek el, sokkal többről van szó, mint egyetlen árva betűről. Ma ennek járunk a végére. Szóval a nagy kérdés whisky vagy whisky. A rövid válasz az, hogy mindkettő helyes. De az igazi sztori, a lényeg az abban van, hogy mikor melyiket használjuk. Ez az egyetlen E betű ugyanis történelmet, hagyományokat és egy teljesen más ízvilágot jelöl. Ahhoz, hogy ezt megértsük, muszáj egy kicsit visszamennünk az időben. Nézzük meg, honnan is ered ez a két szó, és hol vált ketté az útjuk. Minden itt kezdődött. Az Uiske Beata egy gael kifejezés, ami annyit jelent, hogy az élet vize. Gyönyörű, nem? Na ebből a szóból alakult ki idővel mind a whisky, mind pedig a whisky. Tehát az eredetük teljesen közös, egy tőről fakadnak, ami örökre összeköti a szkót és az ír hagyományokat. Na de akkor hogy jött képbe az az E betű? Ahogy a skót és ír lepárlás fejlődött, elkezdtek más utakon járni, és ez az írásmódban is megmutatkozott. Aztán jött a 18. század, amikor rengeteg ír vándorolt ki Amerikába, és tudjátok, mit vittek magukkal? Hát persze, a lepárlás tudományát és a whisky írásmódot. Ezzel pedig meg is alapozták az amerikai hagyományt. Oké, ugorjunk a mába, mert ma már nem csak a történelem tesz különbséget, hanem kőkemény, törvénybe foglalt szabályok. Ezek írják elő, hogy mi kerülhet a palackba Skóciában és mi Amerikában. És pont ezek a szabályok adják meg az italoknak azt a karaktert, amit annyira szeretünk. Ez a táblázat pedig tökéletesen megmutatja a lényeget. Nézzétek csak! Egy skót single malt whiskynek 100% árpa malátából kell készülnie, ehhez képest egy amerikai bourbon alapja legalább 51% kukorica. Vagy ott van az érlelés. A skótoknál minimum 3 év a szabály, de a hordó lehet használt. Az amerikaiaknál viszont kötelező, hogy a hordó vadiúj és belülről kiégetett legyen. Látjátok? Ezek alapvető, mindent meghatározó különbségek. De miért is olyan fontos, hogy milyen a hordó? Azért, mert a hordó nem csak egy sima tárolóeszköz, nem. A párlat ízének és karakterének egy hatalmas részét, akár 60-70%-át is a hordó adja. Lássuk pontosan hogyan. Kezdjük a skótokkal. Tehát a törvény szerint minimum 3 évig kell érlelni tölgyfahordóban, ahhoz, hogy egyáltalán skót whiskynek lehessen nevezni. De az igazi varázslat, a titok, az pont abban van, hogy milyen is az a hordó. A skótok ugyanis előszeretettel használnak olyan hordókat, amikben előtte mondjuk amerikai bourbon, spanyol sherry vagy éppen portói bor volt. És ettől lesz olyan elképesztően komplex a skót whisky. A fa íze mellé bejönnek a korábbi ital aromái is. Ehhez jön még hozzá a sokszor jellegzetes, tőzeges füstösség, ami sok skót párlatnak a védjegye. Na, ezzel szemben áll az amerikai szabály. A bourbonnek kötelezően vadonatúj, belülről erősen kiégetett tölgyfahordóban kell érlelődnie. Ez egy borzasztóan szigorú előírás, ami egy teljesen más karakterű italt eredményez. Tudjátok, a friss, kiégetett fa sokkal agresszívebben adja át az aromáit a párlatnak. És pontosan ennek köszönhető a bourbon azonnal felismerhető jellegzetes édessége, a vaníliás, karamelles, néha már kókuszos ízjegyek. Ez a szabály az, ami megteremti a bourbon gazdag, édes ízvilágát. Persze a világ ennél sokkal színesebb. Ott vannak például az írek, akik általában 3-szor párolják le a viszkit, ettől extra lágy és sejmes lesz, és a füstösséget is kerülik. Vagy a rye whisky, ami legalább 51% rosból készül, ettől sokkal fűszeresebb. És ne feledkezzünk meg a japánokról sem, akik a skót módszereket vitték tökélyre, bár náluk érdekes módon nincs törvényi minimum az érlelési időre. Szóval láthatjátok, hogy ez az egyetlen E betű nem csak egy helyesírási hóbort, nem, ez egy egész filozófiát, történelmet és gyártási kultúrát takar. Foglaljuk össze. A szabály nagyon egyszerű. Az írásmód a származási országot mutatja. Ha azt látjátok, hogy whisky, akkor az az ital szinte biztosan Skóciából, Kanadából vagy Japánból jött. Ha pedig ott van az E, vagyis whisky, akkor az ír vagy amerikai párlattal van dolgotok. Ennyi az egész. Na és most, hogy már tudjátok, mi mindent rejt ez az egyetlen kisbetű, a kérdés már csak az. Legközelebb melyik pohárba töltöttök? Egy füstös, komplex skót whisky felé hajlottok, vagy inkább egy édes, vaníliás amerikai whiskit kóstolnátok meg? A választás a tietek. Egészségetekre!